Hajdanán a középkor gazdái egészen elképesztő és mára eltűnt gyümölcsöket termesztettek, melyek neve talán ismeretlen számodra. A modern nagygazdaságok egyszerűen elfelejtkeztek róluk. De eljött az idő, hogy 15 ilyen elfelejtett középkori gyümölcs visszatérjen a világunkba. És hidd el, megérdemlik, hogy újjászülessenek. Elől jár az úgynevezett naspolya, egy rég elfeledett, furcsa és balszerencsés becenévre hallgató gyümölcs, amelyből valamikor a legtöbbet lehetett kicsikarni, amikor tél közepén semmi más nem termett. Gondold csak el, gyalogolsz a hóban, és egy olyan termést szedsz le, ami mintha egy mogyoróbarna, miniatűr alma lenne, rózsa csipkéjével keresztezve. A különlegessége azonban nem csak a küllemében rejlik, frissen ugyanis szigorúan élvezhetetlen. Meg kell várni, hogy szinte puhuljon el, vagyis hagyni kell, hogy kicsit megrothadjon. Szüretelés után hűvös helyen pihen, míg puhára, barnára érik, épp olyanná válik, amilyet máskor szemrebbenés nélkül dobnánk ki. De ha megkóstolod, mindent megér. Az ízvilága a fahéjas datójás almaszószét idézi, egy csipetnyi borral. Egyetlen harapásban benne a tél. Nem véletlen, hogy nagyítók alatt is dicsérték. Shakespeare és Chaucer is szívesen utalt a kissé szemérmetlen külsejére, többnyire tréfálkozva. Ma egy menő kézműves pékség 6000 forintot kérne a naspolyadzsemért egy ropogó spirítós tetején. Talán tényleg megérné. A naspolya volt a hosszú tél hőse, de korántsem az egyetlen kincs, melyre a földművesek támaszkodhattak. Ott van például a barkócafa termése, aminek becsapósan alma elnevezése ellenére semmi köze a valódi almákhoz. Inkább sorbusfaj, vagyis berkenye. Igazságosság és őszinteség nem tartozott a középkori névadási elvek közé. Ugyanígy, ahogy a bálnahúst halnak nevezték péntekenként, hogy megússzák a húsböjtöt. A gazdákat azonban csak az érdekli, milyen ízvilágot kínál. A berkenye igazi titkos fegyver volt a középkori almabor készítésben. Az erjedés során hozzáadva egészen különleges mélységet és fanyarságot adott a nedűnek. A gyümölcs magas csersav és különleges cukortartalma révén komplex ízt kölcsönzött az italnak, ehhez semmi drága felszerelés nem kellett. Már a rómaiak is feljegyezték, de a középkori falvakban valódi hírnevet szerzett magának. Adót is fizettek ezzel a ciderrel földesuraiknak, ahol érme helyett egy korsó habzóital is megtette a magáét. A berkenye cider aztán szépen kényelmesen kiszorult a 18. században, ahogy új almafajták vették át a helyét, de akad még ma is néhány öreg európai gyümölcsös, ahol a hagyomány keményen tartja magát. A barkóca italokat gazdagított, de más, hétköznapinak tűnő gyümölcsök is valódi valutaként forogtak a középkori piacon. A vadkörtefa, más néven szolgafa, talán egyszerűnek hat, de egykor ára volt. Ezeket a gigászi fákat gondosan vigyázták, mintha kincses kamrát őriznének, joggal. Egyetlen felnőtt fa akár hónapokon át is ellátta a családot élelemmel. De ki kellett várni. Akár 30 évet is, mire az első termést megadta, ami akkoriban fél élet küzdelme volt. Ezért, mikor végre megtermett, valóban arannyal ért fel. Kemény és kicsi, körteformájú, barnás fürtök, melyek hónapokig kitartottak, romlás nélkül, még akkor is, amikor más gyümölcs már rég eltűnt. Fűszalmában tárolva jutottak oda, hogy megpuhuljanak, s aztán datójás sültalmás édességgel kényeztessenek. Akár útlevélen, akár örökségen szerepeltek ilyen fák, sőt, kúriai perekben is vitáztak tulajdonjogukon, perezve a termést is. A szerzetesek inkább még egy kevésbé ismert, ám annál hasznosabb gyümölcsben bíztak. Előszeretettel neveltek kornelmeggyet, azaz somot, szerte az európai kolostorkertekben. Bár neve és színe csalókán cseresznyére utal, valójában a som a galagonya rokona. Apró, rubinpiros termései a nyár végén érnek, mikor már alig marad más élelmiszer. A nagy vitamin C tartalmuknak köszönhetően számos betegséget, megfázást és skorbutot előztek meg velük. Jóval vitaminok felfedezése előtt. Ritka pillanata ez a középkori gyógyászatnak, amikor észszerűen cselekedtek. Savanykás ízükből fantasztikus lekvár és szirup készült, amit egész évben felhasználhattak a gyógyító cellákban. Krónikákban is olvasható, hogy maga Nagy Károly rendelte el ezeknek a fáknak az ültetését, birodalmi szinten, egészségügyi okból. Külön érdekesség, hogy a fája egészen kemény. Fegyverek, szerszámok, sőt, számszeri alkatrészek is ebből készültek. Egyetlen fa, gyógyítás és védelem, a középkor tökéletes hasznossága.
De amíg a som gyógyítóként épült a középkor arzenáljába, addig a sóska borboját, berberis vulgariszt, félelem övezte. Vérpiros bogyói díszítették régi kertek széleit, míg nem tiltó listára kerültek. A gazdák úgy hitték, a gabona rozsda terjedésében ludas a növény. És valóban a borbolya tényleg gazdanövénye ennek a gombának. Akárcsak kora detektívjei, a földművesek összefüggést láttak bogyók és beteg búza között, évszázadokkal korábban, mint azt a tudomány igazolta volna. Mielőtt azonban boszorkánynak bélyegezték volna a bokrot, igazi gasztrosztár volt. A fanyarbogyók üdeséget adtak a vadételek szószainak, amint ma az áfonyát használjuk szaftos húsokhoz. Orvoslásban is értékesnek számított, hiszen fertőtlenítő hatású berberint tartalmazott. A borbolya a veszélyességével együtt is kívánatos maradt. A falvak szerettek legalább egy-egy bokrot biztonságos távolságra ültetni a feudális földektől. A tél végét, a hiányos éléstár sötét időszakát pedig rendkívüli aranyszíntermés oldotta. A japán naspolya, azaz lokvat érkezett, amikor a legtöbb gyümölcsfa még éppen csak rügyet bontott. Ezek a sárgálló, napfényes színek magukkal hozták a tavaszi ébredést, és az ízük egyesítette az őszi barack, mangó és citrus frissességét egyetlen falatban. Távol-keletről, Kínából indult világ körüli útjukra, míg a mediterrán kolostorkertek és kastélyok díszei lettek. Aki lokvatfát nevelt, nem csupán élelmet, hanem státuszt, egzotikumot is fitoktatott, mutatva, képes különlegességet nevelni a rideg télben. Teáját légúti bajokra főzték. Fájáról szinte mindenki álmodott, hisz aki ilyen gyümölcsöt adott, annak gyorsan barátja akadt a faluban. Hasonlóan különleges, Ázsiából indult utazásra a jujuba. A középkori világ zombiei között is helye volt, mert szívóság tekintetében verhetetlen. Asszály, járvány, halál, semmi sem pusztítja el. Nyersen, ropogósan almára hasonlít, megszáradva datojás lesz, és elképesztően könnyen tárolható. Ezért vált kedvelt elemózsiává, vándoroknak, lovagoknak, zarándokoknak. A fogorvosi tudomány híján, amikor minden harapnivalóval kockáztattad a fogad, igazi ajándék volt, hogy legalább a jujubától nem kellett tartani. A népi gyógyászatban altatóként, nyugtatóként fogyasztották főzetben, s édességként is tartósították, annyira, hogy végül a jujuba szó magára a cukorkára ragadt, függetlenül attól, mit is tartalmazott igazából. De volt itt másféle sejem kapcsolat is. A szeder. A középkorban egész Európát elárasztották a szederfák, de nem is elsősorban a termésük miatt, hanem mert kizárólag ezekkel etették a selyemhernyókat. Hiába minden pompa, ha nincs szederlevél, nincs sejem. A nagyurak, a gazdag városok királyai szó szerint háborút indítottak volna egy-egy ligetnyi selyemtermőfa miatt. A szerencsés mellékhatás. Rengeteg mélybordó, lila gyümölcs, amit borokban, lekvárokban, süteményekben hasznosítottak. A szederlét ételek festésére és tintának is alkalmazták. Némelyik középkori kódex színessége a mai napig élénken ragyog. Bár Európában főleg a sejem miatt szerették, Észak-Amerikában ősidők óta szupergyümölcsként tisztelték a vadon élő szeder rokonait. Ilyen a Saskatoon bogyó is, amely apró, áfonya kinézetű, rendkívül tápláló gyümölcs volt mind az indián közösségek, mind a hódító telepesek számára. Fehérjében, zsírban és rostban jóval gazdagabb bármely más bogyónál, valóban életmentőnek számított a fagyos teleken. A Saskatoon bogyó nem csak aszalva volt hosszú ideig eltartható, de bor is készült belőle, melyből 3 kupica után már angyalokkal beszélgetett az ember, legalábbis a legendák szerint. De az egészségnél fontosabb néha a védelem. A madárberkenye, ismertebb nevén a rovan, élénk piros bogyóival állítólag megóvta a háznépet a gonosz ellen. Tetőről lógatva, ajtó fölé tűzve vagy sétapálcaként vitték magukkal. Még a bogyó alján lévő kis csillagformát is természetes pentagrammának tartották. Íze fanyar, keserű, csak délután enyhül, de főzve, lekvárként mennyei párost alkotott vadhúsokkal, kásákkal, mindemellett kiadós C-vitamin forrás. És az ebből készült párlat a gyógyfüvek és babonák között is előkelő helyet foglalt el. Azoknak, akik a savanyút is elviselik, ott volt a kökény. Sötétkék, szúrós bokrokon termett ez a kis bogyó, amelyet nyersen szinte lehetetlen megenni, annyira összehúzza a száját. Azonban az alkoholban áztatott kökényből incsiklandó ital lett. A modern sloe gin közvetlen elődje. Sőt, a kökénybokor kiváló kerítésként is szolgált a szántóföldek körül, miközben faanyagából bot, bunkó vagy vándorbot készült.
Gyógynövényként is alkalmazták, magas savtartalma miatt fontos téli vitaminforrás volt, kórházkertekben külön kökényes is nevelkedett. Egy másik különleges piros pont a várkocsmákban volt. A vadkörte, a csekkör nevű gyümölcs, amely a középkori sörök egyik legfontosabb hozzávalója lett, amíg a komló el nem terjedt, ezzel tartósítva és különleges ízt adva az italnak. Az egész község összegyűlt a termés szedésére. A fák a közösségi tér szimbólumai lettek, a tavernák pedig gyakran kapták róluk nevüket. Kockásfa vagy csekkörsz. A gyümölcsöt csak részleges rothadás után fogyasztották, és a legnagyobb ünnepekre tartogatták. Az utazókat segítette az édes, szívós hackberry, amely szinte mindent túlélt. Szárazság, árvíz, tűz. A termés aszalva, porrá őrölve, vagy süteményekben adott energiát a nehéz menetelések során. Falu védelmét erősítette az örökös tartalékot jelentő hackberry fa, túlélési biztosításként. Rendkívüli tápláló értéke miatt igazi kincsnek számított, akárcsak a ritka, rejtélyes meszpilusz, mely a naspolya különös, csillaggal díszített rokona volt. Annyira ritka, hogy még a középkorban is csak a leggazdagabbak ültethették. Gondos ápolás, különleges föld kellett neki. Hosszú érlelés után mézes boros, fahéjas desszertféléket készítettek belőle a nemesi lakomákra. Végül, de nem utolsó sorban, ott a vadalma. A mi mai almáink vad, zordőse, amely kemény, savanykás, de épp emiatt volt nélkülözhetetlen a kenyerek, húsok, lekvárok, almaborok világában. A vadalma mindent kibírt, mindenből a legtöbbet kihozva szolgálta az embert évszázadokon át. Most, mielőtt tovább mennénk, igazán érdekel minket. Te honnan hallgatsz éppen minket? Vajon hány óra van most, ott, ahol találkozik a hangunk a gondolataiddal? Írd meg kommentben, hiszen fontos nekünk, hogy tudjuk. Közösségünk a világ melyik sarkában, melyik pillanatban éli át együtt a múlt csodáit. Ha tetszett ez a varázslatos utazás a középkor elveszett gyümölcsei között, kérlek, csatlakozz hozzánk feliratkozással, hagyj nyomot egy hozzászólással, és add tovább ezt a tudást, hogy a feledésre ítélt ízek újra helyet találjanak a világban. Veled együtt őrizzük a régi bölcsességet.